Ez történt Csömörön települési hírek röviden. Nem kímélte a vihar Csömört sem. Munipolis települési hírek közvetlenül tematikus válogatásban is. Rendhagyó ünnep. Búcsú a nyártól. Évtizedek óta nem látott vihar okozott jelentős károkat Csömörön is. A kárelhárításban összefogtak a civil szervezetek, az önkormányzat és a lakosság is, így a többi településhez képest gyorsabban sikerült a helyreállítás. A képviselőtestület külön megköszönte a csömöri polgárőrség, a csömöri önkéntes tűzoltók, a községgondnokság és a csömöri települési szolgáltató non-profit Kft. Munkatársainak a szakszerű és gyors segítséget, amit a bajban tanúsítottak. Az augusztus első hétvégének viharkárai nagyon jelentősek voltak a településen. Az egész térségben az egyik legsúlyosabban érintett település volt nagyközségünk. Többféle kár keletkezett. A legjelentősebb és a legtipikusabb az, hogy nagyon-nagyon sok fa kidőlt, hatalmas ágak dőltek az utcára, házak mellé, házakra is olykor sajnos, és ezért néhány esetben épületkárok is keletkeztek. Ez döntő részben magáningatlanokra vonatkozik, egy-két esetben volt közösségi intézményt ért kár, ezek utóbbiak nem voltak jelentősek. Ami még jelentős volt, hogy ugye nagyon komoly eső is esett, és utakat, földutakat mosott el, és ami még jelentős volt, hogy ezek a utcára, keresztbe kidőlő fák nagyon sok helyen, sok utcában, főúton is eltorlaszolták a közlekedést, tehát nagyon komoly összefogásra volt szükség ahhoz, hogy járhatóak legyenek ezek az utak. Azt hiszem, hogy megmutatkozott egy komoly közösségi erő a településen. Tűzoltók, polgárőrök, a településgondnokság, csömöri település szolgáltató, Kft. Dolgozói, önkormányzati képviselők, nagyon-nagyon sok lakos, önkéntes fogott össze, hogy napokig tartó munkaeredményeként járhatóak legyenek a településen az utak, és azok a legveszélyesebb fakidőlések ne veszélyeztessék a házakat, ingatlanokat. Ráadásul a közösségi tereink is nagyon megsínlették, például itt vagyunk most a Horgásztónál. Ez 2,5 hét után sikerült olyan állapotba hozni, hogy nyugodt szívvel, biztonságosan megrendezzük a nyári legnagyobb rendezvényünket, a Csömöri Tófesztivált, de a Pataksétány, a Bulgárkert, természetismereti park, több játszótér is napokig lényegében használhatatlan volt, és le kellett zárnunk. Az idősekkel, szüleinkkel, nagyszüleinkkel beszélgetve tulajdonképpen ők sem nagyon emlékeztek ilyen mértékű károkat okozó viharra. Az utóbbi másfél-két évtizedben viszont biztos, hogy nem volt ilyen esemény. Azt is megmutatta ugyanakkor ez az összefogás, hogy sajnos, hogyha az állami központi katasztrófavédelmi intézkedésekre kellett volna hagyatkoznunk, akkor itt még hetek múlva is járhatatlanok lettek volna az utak a településen. Helyi erők, helyi közösségek, polgárőrök, tűzoltók és sorolhatnám még a helyi intézményeket, lakossági összefogás nélkül nem lehetett volna normális állapotokat teremteni a településen. Ez is mutatja, hogy akik abba hisznek, hogy mindent központilag megszervezve irodából lehet az országot irányítani, mondjuk veszélyhelyzetben, akkor azok nagyon tévednek. Nagyon-nagyon hálásak vagyunk a közösségi csoportjainak, tűzoltóknak, polgárőröknek, a településgondnokság, zöld területi Kft. Dolgozóinak, hiszen hétvégén sok-sok önkéntessel, lakossági csoporttal, önkéntes alpinisták is segítették a munkánkat, őnélkülük egészen biztos, hogy nem lehetett volna néhány nap alatt normális állapotokat teremteni a településen. Megmutatta a település erejét, azt gondolom, közösségi szinten ez a sajnos nagyon szomorú esemény. Tematikus bontásban is kérhetjük már közvetlenül telefonunkra vagy e-mail fiókunkban minket érdeklő települési híreket, programokat. A szolgáltatás a jelenlegi kommunikációs zajban megkönnyíti az információ kezelését.
A Munipolis egy online szolgáltatás Csehországban és Németországban már nagyon sok város használja, és Magyarországon is néhány település már használja sikeresen. Csömör is csatlakozott ez a szolgáltatáshoz, ez egy online felület, amin az önkormányzatok különböző híreket tudnak elhelyezni. Ezeket a híreket a felületen, amikor regisztrál a lakos, meg tudja jelölni, hogy milyen típusú hírek érdeklik. Tehát lehet jelölni mondjuk csak fejlesztések érdekelnek, vagy csak kulturális események, sport. Így a mobilapra, vagy az e-mailbe, attól függően, hogy milyen szolgáltatást kértünk, mobilappon regisztráltunk-e, vagy pedig e-mailbe kérjük az értesítést, csak azokat a híreket fogja az illető megkapni, amiket ő megjelölt, hogy érdekli őket. Teljesen hiteles információk, ez kifejezetten az önkormányzattól jön, és csak a települést érintő kérdéseket boncolgat, vagy mutat be. Rendhagyó módon ünnepelte Csömör az államalapítást. Idén a település első köztéri szobránál, a 2020-ban közadakozásból és önkormányzati támogatásban állított Szent István szobornál tartottak megemlékezést, majd ezt követően a Csömöri Tóthagyományok házában ökumenikus imaóra vette kezdetét. Az önkormányzati ünnepségen Fábri István polgármester és Szántóné Hermányos Mária képviselő osztotta meg gondolatait. Mindannyian meg szeretnénk mindig pártállásra, ideológiai, politikai, vallási és sok mindent mondhatnék még különbözőségre tekintette augusztus 20-át ünnepelni. Büszkék vagyunk államiságunkra, bő ezer éves történelmünkre, és büszkék vagyunk arra, hogy a magyar állam történelmével, történetével együtt a településünk is igen régóta szilárd kis közössége országunknak. Pesti, kelet-pesti régióban a legrégebbi említésű település Csömör, 1135-ös oklevél említi településünket, amire nagyon büszkék vagyunk, de hát a történelem viharai ugyanúgy, mint ahogy az országot, településünket is érték az évszázadok folyamán, török időkben elnépteledett településünk, és az 1700-as években szlovák beköltözőkkel települt be ismét, a 800-as években sváb beköltözők érkeztek a településünkre. Ezek nagyon-nagyon fontos hagyománya és gyökerei településünknek, mint ahogy az is, hogy a háborúk és a nehéz 20. századi Mátyás Sándor szokta mondani, vérzivataros időszakban településünk megmaradt, és a szüleink, nagyszüleink megőrizték nekünk kötődésükkel és erős kitartásukkal településünket. Szántóné Hermányos Mária bemutatta azt a kiadványt, amely összefoglalja a Csömöri Szent István szobor megszületését, a munkacsoport munkáját és az adományozók listáját. A több éves előkészítő munka után példaértékű összefogással létrejövő alkotás méltó módon állít emléket Szent István szellemiségének. Szántóné Hermányos Mária beszédében méltatta első királyunk történelmi érdemeit. Fölajánlotta az országot a szűzanyának, a megtartó erőnek, annak a keresztény eszmeiségnek, ami erkölcsiségében a mai napig meg tudta őrizni ezt a hazát, és neki köszönhetjük, hogy nem törölte el a történelem vérzivatara a magyar nyelvű nemzetet, és annak köszönhetjük, hogy megmaradtunk. A település új kenyerét Kende K. Péter evangélikus lelkész áldotta meg. Az új kenyér idén is a csömöri kovászolók közösségének közreműködésével, háromfajta lisztből, hosszú érlelésű kovászolással készült. Az új kenyér mellé kihelyezett gyümölcs és zöldségkosarat a Turnovszki István kertbarátkör állította össze. A műsorban Huszári Kata színművésznő, Samu Zoltán és Hanák Zsolt működött közre.
Csömöri Tóth Hagyományok Házában 2008 óta rendezik meg az ökumenikus imaórát, amelyen idén Takács Tamás ezredes tábori lelkész, Kende K. Péter evangélikus lelkész és Szemancsik Jaroszláv baptista lelkész hirdetett igét, és szentelték, áldották meg az új kenyeret. Hagyományosan augusztus 20-a a Csömöri Népviselet napja is. Szabó Erzsébet, a Csömöri Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat elnöke külön köszöntötte a mamikat, akik a hétköznapokon is népviseletben járnak. Az imaórán a Vox Animi vegyes kar működött közre. Takács László karnagy az államosítást követő vallási üldöztetésről elevenítette fel emlékeit, és az ennek ellenére csömörieket összetartó hitéletről mesélt. Az imaórát követően Ördög László emlékére nyílt arató kiállítás, és a szervezők szeretetebéddel vendégelték meg a résztvevőket. Ötödik alkalommal rendeztek Tófesztivált a nyári szünet búcsúztatásaként. Igaz, idén ezzel nem búcsúztunk el a nyártól, hiszen szokatlanul meleg szeptemberben lehetett részünk. A kivételes hőségben a program legnépszerűbb része a csónakázás volt. Számos kézműves foglalkozás, népi játszótér, kísérletezési lehetőség, arcfestés várta a kisebbeket. A színpadon táncbemutatók, meseszínház és koncertek szórakoztatták a közönséget. A Zengőnyíl hagyományőrző lovas és íjász egyesület és a Babos síklub jóvoltából a gyerekek belekóstolhattak az íjászkodás és a síelés rejtelmeibe is. Akik kilátogattak a nap folyamán a horgásztóhoz, különleges oldtimer vagy lassan annak minősülő autókat is megcsodálhattak. Étlen és szomjan sem maradt senki, a horgász egyesület hamisítatlan csömöri halászlevet készített, és bőséges étel és italkínálat várta a rendezvényre látogatókat. A Tófesztivál szervezői a Petőfi Sándor Művelődési Ház és az önkormányzat voltak.